Kedves nézőink, az Ajkai Bányászat megkezdésének 150. és a Bányászati Múzeum megnyitásának 50. évfordulójára emlékeztek Ajka Padrakúton. Az eseményen mi is ott jártunk. Kérem, tartsanak velünk! Kik szervezték ezt a visszaemlékezést, és mikor kezdték a szervezési munkákat? Hát ezt elkezdtük az idén februárban, az Ajkán lévő bányász szervezetek, hagyományőrzők, szakszervezet, és hát döntően ebbe beletartozik a Ajkai Városi Művelődési Központnak a segítsége is, hogy elkezdtük ezt a rendezvény sorozatot ebben az évben. Nem csak ez az emlékülés az, amelyik az emlékévet jelzi. Elkezdtük az Ajkai Múzeumban az emléktáblák avatásával, aztán iskolás gyerekeket vittünk föl júniusban a múzeumban, és aztán kezdődik az, hogy szerveztük ezt az emlékülést. Fölkértünk előadókat, akik ismerik a bányászatnak és Ajka város történetét, hogy milyen szerepet töltött a bányászat be. Ők tartanak itt előadásokat, és nem csak a 150 évről emlékezünk meg, hanem az 50 éves Ajkai Bányászati Múzeumról is. A bányászat ugyan 11 éve befejeződött a városba, a hagyományok, az ünnepek viszont tovább élnek. Mit jelent ez a jelenleg élőknek és a bányászoknak, az egykori bányászoknak? Én örülök neki, hogy Ajka városában nagyon sok szervezet őrzi a bányászatnak az emlékeit, hagyományait. Hát kezdhetjük azt, hogy Csinger, ahol elkezdtük a bányászat, a Csingervőri Egyesület, aztán Bódi Jét Hagyományőrző Egyesület, amelyik döntően bányász kis település volt, Ajkán a szakszervezet és aztán Bányász Hagyományőrző Klub, és itt Padragon is a Bányász Szakszervezet és van egy Bányász Hagyományőrző Kör, amelyik ápolja a bányász hagyományokat és ezeket a bányász rendezvényeket szervezi. Az emlékülésre csak Ajkáról hívtak meg egykori bányászókat vagy bányaipari dolgozókat, vagy a megyéből is? Jöttek máshonnan is, országos szervezeteket is hívtunk, hát többek között itt volt a bányász szakszervezet vezetője, aztán állami vezetők, mint ilyen, mint a Tamaga Ferenc, aki valamikor itt volt a bánya igazgatója, ma a bányászati hivatal megbízott vezetője, tehát országos szerveket, és aztán írtunk Várpalotáról, Veszprémből, Balinkáról kollégákat, akik szintén itt vannak és köszöntik az ajkai bányászokat, de hát ezt megelőzően talán emlékeznek a nézők is rája, hogy két szakeste is volt itt a tavasszal, amikor a környező települések és bányáknak a szakmai szervezetei köszöntötték a 150 éves ajkai bányászatot szakestei keretében. Az idén milyen ünnepek lesznek az évforduló kapcsán még? Hát gyakorlatilag ezzel az emléküléssel befejezzük a 150 évre való visszaemlékezésünket, aztán még borbál a napot, azt mindegyik szervezet majd megünnepeli. És aztán úgy gondoljuk, hogy azok a könyvkiadások, amik most az emlékülésre megjelentek, azok méltóképpen emlékeznek majd erre a 150 évre. Én abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy a 125. évfordulón is köszönthettem a bányász társadalmat. Jó néhány arcot látok még azokból a időkből, ilyen Németh Györgyöt, a nyugalmazott vezérigazgatót, Tamaga Ferenc barátomat, és hát nem tudok mindenkit felsorolni, akik itt vannak. És hát most is azt tudom mondani, mint amit akkor mondtam, hogy Ajka a bányászatnak köszönheti a létét. A bányászkodás, a bányák megnyitásának, a bányák fejlődésének, a bányák alakulásának, és az itteni embereknek a tevékenységének. Amikor az első szakaszta lehet azt mondani, az valóban így a felnövekvő polgárosodás szakaszában volt, akkor a város is nagyon szépen, dinamikusan fejlődött. Egészen ugye a felszabadulásig, 45-öt mondanak most erre. És aztán jött egy másik szakasz, amikor ugye a hatalmas termelési eredmények, Kerekes Árpád barátomat is itt látom, hogy tisztelettel köszöntelek, szervusz Árpi. Jöttek a nagy eredmények, ugye még valamennyien emlékszünk a termelési csúcsokat jelző táblákra, amik a bányák
előterében voltak. Azok jellemezték nagyon jól Ajka akkori idejét, és ezzel párhuzamosan nőtt, növekedett a város. Ugye jöttek a különböző egyéb intézkedések a termelésen kívül, a lakásépítés, ami a városnak az alapjait megvetette. Ugye az 50-es évek elején megkezdődött a bányászlakásépítés, az elmúlt évben ünnepeltük ennek a 60. évfordulóját a Ajkai bányásztelepen. De ugyanúgy a város más részei, Padragon, Csingerben ugyancsak volt bányászlakásépítés. A kulturális és sport eredmények, hát mindenki emlékszik az ajkai bányás sportkör hihetetlen szép eredményeire. És aztán jön a rendszerváltás, és a rendszerváltásnál hát ott valami eltört. Ott eltört valami. Ugye 94, amikor a bányákat egyesítik az erőművel. Hát most én ezt az időszakot erre a mai megbeszélésre készülve újra átlapoztam, átolvastam. Hát az a végkezdete volt. Az a végkezdete. Ugye olvasom a még jelenleg is nagy szaktekintélyeknek számító hát előadásait, hogy milyen gazdaságos dolog, amikor majd az erőműveket a bányákkal összevonják. Ugye ez tartott egy másfél évig, aztán szépen elkezdik bezárni a bányákat. Szóval lehet érezni ezt a kettősséget. Nagy nyilatkozatok, ilyen hatékony lesz, a másfél év múlva elkezdik bezárni a bányákat. És megkezdődik a privatizáció. Ugye 98-ban az ajkai privatizáció belé. Hát az aztán tényleg a végkezdetének a befejezése volt. Hiszen nagy tőkeemelésekről beszéltek a befektetők, itt élnek közöttünk. Nagy tőkebevonásról beszéltek, micsoda fellendülés ez, új erőművek, stb. Hát nem sokat láttunk belőlük, Kétségtelen, hogy történt valami, de én most azt az oldalát szeretném kiemelni, ami nem volt szép. Ugye még a 80-as években, tehát a rendszerváltás előtti 80-as években még 300 bányászlakást építettek Ajkán. 300-at. És az akkori 4 bányaüzem 30 ezer forinttal járult hozzá lakásonként ennek a bányászlakás akciónak a kiteljesedéséhez. Hát az Ifjúság utca, a Futó utca, a Verseny utca az maga a bányászlakás építés eredménye. Az egyik legnagyobb kiterjedésű napótelep. Ezt is elvágták. 90-es évek után ilyen nem volt, lakástámogatások nincsenek. És ugye hát jön a legszomorúbb dolog, a bányáknak a bezárása. Ugye először Padra Jókai bánya, aztán következnek a többi. Hát ugye Kossuthnak már korábban bezárták, az ugye nem ennek a folyamatnak a része volt. És az ember azt gondolná, hogy mert kétségtelen, hogy a bányászathoz tartozott egy, az ilyen kétarcú dolog volt, hogy nagy eredmények, nagy fejlődés, de ugyanakkor a bányászkodás és a bányászatnak így a infrastruktúrával kapcsolatos hatása az úgy megosztotta a közvéleményt, mert az nem mindig volt szép és nem mindig volt tiszta. Ugye rossz lakások is épültek, rossz körülmények között éltek emberek, de mégis a fejlődést mutatták, és itt, amikor megtörténik a bányák bezárása, és arra számítunk, hogy elkezdődik egy jó felszámolás, visszaadjuk a természetnek a bányák területét, hát ez is ilyen vegyesre sikeredett. Ugye Jókai bánya az tényleg az sikeres volt, az nagyon szép lett, de hát milyen lett a Padragi bánya? Hát tessék megnézni, itt van. Hát amit ott műveltek, hát arra egyáltalán nem lehet büszke senki se. Elkótya vetélték ezt a vagyont, a mai napig azon fáradozunk, hogy visszaszerezzük, és valahogy rendet csináljunk, több száz millió forintba fog kerülni. De a jövőben megkezdjük a rendbe tételét. De akik ezt csinálták, hát nem tudok jó szívvel megemlékezni róluk, mint ahogy az Ármén bányáról se. Ugye Ármén bányára is többször követeltük, hogy pakoncsák már és hát olyan helyzetet teremtsenek, mint Jókai bánya. Hát nem történik semmi. De hát
ugye a sporttal kapcsolatos tevékenység is ilyen felemás volt. Ugye 94-ben megszűnik a bányász labdarúgó csapat, 94-ben, éppen amikor egyesítik az erőművel a hatékonyság érdekében. Ugyanabban az évben megszűnik a bányász labdarúgó csapat. És jó néhány sportegyesület hát elköszön a működéstől. Azóta, az erőművel történt egyesítés óta, hát a kulturális sporttámogatás igen, igen vékonyan csordogál. Sajnos azt kell, hogy mondjam önöknek, hogy az Ajkára települt más országokból származó tulajdonosok nagyobb gondot fordítanak erre, mint az itteni magyar tulajdonosok. De hát, hogy ne legyen azért ilyen szomorú a vége, mert én is érzem, hogy ez azért szomorú lett. De én ezt azért szerettem volna elmondani, mert nem tudom, hogy lesz-e ilyen előadás, de reálisan kell bemutatni a magyar valóságot. És én erre törekedtem, hogy a problémákat is érzékeltessem. De hogy ne legyen azért ilyen, van egy dolog, ami azért azt mondhatja velem, hogy még sincs vége Ajkán a bányászkodásnak és a bányász kultúrának és a bányász hagyományoknak. Ugye megjelent itt egy füzetke is, hogy milyen hagyományaink vannak, milyen alkotásaink vannak. Maga ez a rendezvény is egy csodálatos dolog, és Ajkán, ami él és virágzik, Paltrop, Csékút, Bódé, az maga mutatja, hogy van itt valami, ami nem fog elmúlni. Tehát emberek élnek, jönnek, mennek, házak épülnek, elbontják őket, de én azt mondanom, hogy ez a valami, ez megvan, és én azt gondolom, meg is lesz. Nyilván a város címerében is megmarad a bányász kalapács. A ajkai szellem, az ajkai szellemnek a lényege, az szerintem a bányászkodásból táplálkozik. Az a ajkai embereket megszokták, hogy is mondjam, ismerni a különbségükről. Ugye magam is pápán jártam iskolába, és valahol már egyszer említettem, hogy ugye nem voltam ajkai, de az ajkai gyerekek egész mások voltak, mint a többi gyerekek. Egyenesebbek, bátrabbak, őszintébbek, határozottabbak. Jobban lehetett rájuk támaszkodni, mint másokra. Ilyen az ajkai ember is. Hát, ez az ajkai ember, ez élni fog. Az ajkai szellem is élni fog. Úgyhogy én annak tükrében kívánok önöknek jó erőt, egészséget, hogy ezt a szellemet, ezt élvezzék és éltessék, soha ki ne veszten ez az ajkai szellem.